Borzasztó nehéz volt legelőször. Emlékszem, mikor legelőször bevittük, akkor egy pszichológus ismerősünk azt mondta, hogy utazunk el a férjemmel egy hétre. És az nagyon sokat segített, tehát hogyha kiürült volna a ház, és ott maradtunk volna, akkor nagyon nehezen tudtuk volna elviselni. Hát így is nehéz volt, minden hétvégén hazahoztuk, persze. Akkor vettünk autót, először egy használt autót, mert az ő szállításához ez nagyon kellett. De a hétvégek meg a szünetek nem nagyon pótolták persze a családi együttlétet. Amikor a Pető Intézetbe került 3 évesen, akkor még a nagyobb testvérei is kisfiúk voltak. Tehát 9-10 év különbség van a testvérek között. Ez nyilván egészen másféle életformát jelentett, mint amikor már felnőtt fiúk segíthettek bizonyos dolgokban. Tulajdonképpen az ő kezdeményezésük is volt, hogy az öccsük hazakerüljön. Egyértelmű volt, hogy az 10 éve a Pető Intézetben, ami sokáig termékeny volt, de az utóbbi években már nem, az túl soknak kezd bizonyulni. És lehet, hogy talán azért is éltem át én leginkább az ő konfliktusait a nevelőkkel és a osztálytársaival, mert lehet, hogy néha hasonló konfliktusaim voltak nekem is az iskolában. Talán ez lehetett az oka, hogy én éreztem úgy, hogy neki ez már nagyon rossz lenne. Hát az utóbbi években kezdett romlani a viszony, főleg a nevelőimmel, de valamelyes társaimmal is. Szóval más az érdeklődésük köröm, mint az ottani, aki általában. Meg talán emiatt még talán mostani osztályomban is kicsit különösebb vagyok. Én örültem neki, és talán még ugye akkor voltam 6-os, tehát a 6-at kezdtem itthon. És azt hiszem, hogy eleinte ők is örültek nekem. Néhány gyerekkel, főleg fiúkkal, már az általános iskolában megromlott a viszonyom, mert valami miatt nem tudtak elviselni. Most a gimnáziumban is vannak a fiú osztálytársaimmal gondjaim, nem igazán fogadtak maguk közé. Ki akartam próbálni, hogy mi van, hogyha egy ember az idejének mondjuk nagy részét, szükséges részét rászánja az Ádámra. Tulajdonképpen fizikailag nem volt olyan nagyon nagy eredménye, viszont azt hiszem, hogy lelkileg eredményes volt. És azóta is egy kiegyensúlyozott ember. Igyekeztünk azért mindig úgy kezelni, mint aki részt tud venni a család életében és bizonyos családi programokban is. Tehát ha neki kedve volt, és nem volt nagyon álmos, akkor bizony eljöhetett velünk hangversenyre, elvittük a kiállításra, cipeltük magunkkal. Szüleim megöregszenek, aztán meghalnak, és akkor is a bátyáimra leszek szorulva, így valahogy mindenképpen össze kell velük kötnöm az életemet. Nyilvánvaló, azt hiszem, hogy csak olyan munka lehet, amit otthon ülve tudok végezni. Valami tudományos munka, most én itt nem gondolok arra, hogy bármilyen nagyra vigyem. Sőt, olykor eszembe jut, hogy talán nem fogom semmire se vinni. A mozgássérült társadalomban elég riasztó példákat látok erre az ismerőseim körében, hogy akik már kikerültek az iskolás egyetemista korból, a legtöbbje azt hiszem rokkant nyugdíjas lett, és én ettől írtózom, azt mindenképpen szeretném elkerülni. Tulajdonképpen a kezdetektől fogva úgy látjuk, hogy nincs mit siránkozni ezen. Ezt nem csak, hogy elfogadni kell, majdnem, hogy szeretni kell, hogy ez így van. Én azt gondolom, hogy én speciál emberileg biztos, hogy sokat tanulok ezen, és sokat érek azon, hogy felelősséget kell éreznem valaki iránt, aki jobban rám van utalva, mint egy átlag testvér, vagy gyerek, vagy élettárs, vagy akármi.